Maradjak? Vagy menjek? Jogos. Ó, ott bukol van, csak szólok, ott van az okobuk. Nem baj, pont átúszik fölötte. Pont ott van. Majd felfele. Fú, az sok szúnyog. Jó lesz. Ott mi esik fel, ugye? Jó lesz. Jó. Addig fogalmazhatok abban. Amíg videózom. Amíg videózok, van abban. Akkor videózok. Hopp. Szép lesz. Ez már jó lesz. Ez annál tudom videózt. Itt van, de szép. Jó lesz az. Nagyon jó lesz. Látni, olyan szép a víz. Viktor, nem kéne majd bemenni, mert nagyon kisekély a víz, már nem az. Kisekély, hát Akkor jó. Jó lesz az, mondom, hogy jó lesz az. Vigyázz! Itt van. Jó! Stop! Az a fej! Akár! Lesz egy 8-as? Az lesz. Várj. Várjál. Menjek?